Na, ez igazi travel, figyeljétek. Itt van a Malmöcénél. Ezt nézzétek, hogy ezeknek hány táskájuk van. Hova mennek ők? Komoly. Annyi táskát amúgy. Nem is tudtunk elvinni tegnap 3 táskát. Ja, szóval elérkeztünk már ide, megérkeztünk Malmöcére. Ez még nem nagy dolog, mert milliószor járunk itt főleg én, ugye. Dániában is megy minden vonat, ugye, ahol ugye én dolgozom. És most hátra megyünk, itt teljesen, itt megmutatom. Teljesen hátra kell menni, szerintem már bent áll a buszunk egyébként. Úgyhogy most felszállunk a 8-as express buszra, és a végállomásig megyünk, ugye Jason? Igen, a jegyeket már megvettük tegnap, szóval már ilyet nem kell venni. Még jó, hogy nem aktiváltuk a tikitet egyébként, mert akkor jó ára fizettük volna. De mindjárt aktiváljuk, és akkor felszálltunk a buszra, és akkor megyünk tovább. Körülbelül az 5. helyre ültünk a buszon, mert nem tudtuk eldönteni, hogy vajon majd melyik oldalról fog besütni a nap amúgy, mert nem szeretnénk úgy utazni, hogy besüt a nap, mert akkor nagyon meleg van egyébként. Felszálltunk erre a buszra, és akkor szerintem a végállomásra fogunk vele elmenni, és majd átszállunk egy másikra, egy 5-ös számú ilyen express buszra. Az első buszunkkal, az 56 perc, úgyhogy pár percen belül mi leszállunk, és megkeressük azt a buszmegállót, amiben fel fogunk szállni a következő buszunkra. Már nagyon éhes vagyok. Videózod, hogy banán teszek? Nem videózom, hogy banán teszek. Én moldi ez a banán. Nem. Jason mindig azt mondja, ha barna banánt teszek, vagy penészes banánt teszek, de amúgy nem. Mutasd meg. Mutass meg, ez nem, ez a semmi baj ennek a banán. Nézd a videóban, milyen barna. Meg biztos. De Jason, én szeretem a... Az nem biztos, hogy barna banánokat. fúj. Az a hülye lény, mindjárt fóbiát kapok. Nem tudunk felférni a buszra. Oh my god, this bus is so full. Na, megérkeztünk, leszálltunk Tomelillánál, a semmi közepén, ugye, ahogy számítottunk is rá, a buszról. Iszonyat tömeg volt a buszon, iszonyat. Most ha megállnék, megvárnám a videóval, hogy hány ember száll le erről a hátam mögött lévő sárga buszról, de ez már illegális, hogy ennyi embert felengedtek szerintem. Nagyon durva, ahogy bezáródott a buszajtó, hát én nekem a gerincemet majdnem eltörte a fogantyú. Úgyhogy nagyon-nagyon durva volt. Úgyhogy most nekivágunk, körülbelül 2 kilométert kell sétálnunk, hogy az akvaparkig elérjünk. Úgyhogy a tűző napon, a bozótokban, mindenben szépen sétálunk. Azt de örülök, hogy nem abba a szálltunk le. Hát mi már lesétáltunk egy pár 100 métert amúgy, de a buszról még, és hátrafordultunk előbb, és ott mögöttünk a buszról, még mindig ott tart, hogy szállnak lefele az emberek. Iszonyat tömeg, szóval nem tudom, hogy hazafelé mire számítsunk, de nem mindenki autóval megy erre a helyre, erre az akvaparkba. És nagyon szerencsésnek érzem magamat, hogy megvettük tegnap a jegyeket amúgy, mert ha ma reggelre hagytam volna megint, akkor már megint sold out lett volna a tikit. Annyira nagyon népszerű ez a hely, ahova most megyünk,
annyira nagyon sokan mennek oda, hogy nem csak a busz van tele, de az egész hely tele van egyébként. Tegnap mondtam is telefonba a recepciónak, akit felhívtam, hogy nem autóval megyünk, szóval hogyha azért nincs jegy, mert az autóparkoló van megterve, mondom, mint tömegközlekedéssel megyünk, és azt mondja, nem semmi probléma az autóparkolóval, hanem egyszerűen nem tudnak több embert már beengedni, annyira sokan vannak bent. Úgyhogy én picit tudom amúgy, hogy merre kell menni. Megmutatom nektek. Szóval megyünk itt a semmi közepén, látjátok ezeket a fenyőket, szóval arra ott le kell kanyarodni, de egyébként van itt egy ilyen kis út, ugye, ennek kialakítva, mert mindenki arra megy. Ha valaki leszáll a buszról, ez 100%, hogy mindenki oda megy egyébként. Úgyhogy innen a busztól mindenkinek sétálnia kell, nem csak nekünk. Valaki próbált leszállni kétszer, de nem is tudtak, olyan nagy tömeg volt a busz. Ja, több ember van a busza, mint a iskolában. Nagyon-nagyon sok volt. Úgyhogy megyünk. 2 kilométer. Oda, hol ez a büdös megint? Kisfiam, ez lószarszak. Hol van a ló? Igen, hát amikor én ilyen idős voltam, mint te, én ilyen szakban nőttem fel. Mármint nem nekünk voltak lovak, de ilyen, amikor ilyen countryside-on laksz. Tudod? Ez a countryside. Igen, ez a countryside film. Még itt már vannak lovak, tehenek. csinálják a saját zászlót a toszénán. Ez ilyen szaga van, hogyha van neked otthon ilyen állatok. Mennyi tücsök van itt, aki szívik el? Nagyon sok. Ez hallgatod mindig? Don't need nobody, just need your body. Show me that soul sweet like honey. Don't need no talking, just need your body. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me that don't need no money, don't need nobody, just need your body. Show me that soul sweet like honey.
feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can't tell the truth. Oh, I got so high, oh, I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me that so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah. Telling me you feel fine. Never leave, never leave, never leave, never leave, never leave in your side. Wanna keep you in my life, don't need to move. Whenever you here, I feel like I can't lose. Mama, jó, hogy nem nincsen kocsim. Ezt az nagy sok. Bizony. Elérkeztünk a végéhez a kis kiruccanásunknak, úgyhogy úton vagyunk vissza a buszhoz. Reméljük, hogy nem lesz olyan iszonyatosan illegális meg tömeg, hogy ne tudjunk felfölni, vagy megint a busznak a csövére legyek tekeredve. Nagyon jól éreztük magunkat. És köszönjük, hogyha megnéztétek ezt a kis kiruccanásos első vlogunkat. Úgyhogy ha szeretnétek, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, még jövünk több hasonló videóval is. Puszi!